Hello mindenkinek, sziasztok srácok, én Dani vagyok, és itt vagyunk egy következő videóval, ahol most nem más lesz, mint Fekete Steve-et fogjuk megkeresni, vagyis inkább az ő bázisát. Na, kezdjünk is neki, nagyon-nagyon-nagyon sok mesélni való van, szóval ezzel fog eltenni kb. Most ugye az egész idő, de mindegy. Na, első legfontosabb dolog, a mai napon, ugye 2 percre rá, most ugye erre a premierre, fog kezdődni ugye a következő premier ugye a nagy csatornámon, de ezt már tudjátok. És abban a videóban fogom elmondani, hogy hogyan is nyerhettek majd ugye a remény játékon, amit ugye ígértem nektek. A kis meg nagy csatornára is ott lesz tartva, 2 embert fogok majd ott szépen kisorsolni. És ugye logikusan majd ott lesznek benne a tennivalók, de ami benne lesz, ugye miket kell csinálnotok. Ugye fel kell, hogy iratkozzatok a nagy csatornámra, a kis csatornámra, aki már fel van, annak nem kell. Természetesen, de hát az ugye maradjon szépen feliratkozva. És követnetek kell a Twitch csatornámon, ez nagyon-nagyon fontos dolog. Aki bekövet a Twitch csatornámon, ugye hát logikusan ugye regisztrálni kell Twitchre, akinek még esetleg nincsen Twitch csatornája, vagy ugye Twitch akkontja. Szóval be kell regisztrálnotok Twitchre, és szépen bekövetni, a Twitch-es linkem ott van a leírásban, megtaláljátok. Ez egyik dolog, ja, és majd ugye még azt is elmondom, hogy mit kell csinálni. Majd ugye annál a videómnál, majd a komment szekcióban le kell írnotok, hogy hogyha ezzel megvagytok, hogy kész, és vagy a Discord neveteket odaírni, vagy az e-mail címeteket, ahova majd én rátok tudok írni, hogyha esetleg ugye ti nyertetek. Ez egyik. A másik, a nagy csatornámra mostantól ugye fel lehet iratkozni, nem csak úgy, hogy feliratkozni, hanem ugye be lehet engem úgymond így követni, vagy ugye magára egy csatornára így bekövetni, vagy valami ilyesmi. És ez annyit akar, hogy aki ugye bekövet, az ugye ott lesz a nagy csatornám, csináltam 2 kőkardot, de jó. Ugye aki bekövet, az ugye úgy van, hogy 1000 forint havonta, nem kell itt izélni, hogy húristen Dani, milyen pénzéhes vagy. Minden egyes pénzt, amit én ebből szerzek, ezt tudom, hogy én a csatornára szoktam költeni. Most fogok rendelni egy új processzort, hogy tudjak nektek streamelni, lehetőleg Twitch-en meg YouTube-on egyszerre is. Szóval, mit mondtam? Igen, hogyha be lehet ugye így engem követni, na várjátok, ugye a kaját innen ki kéne venni, és akkor induljunk meg. És aki ott bekövet, az bekerülhet egy ilyen privát messengeres csoportba, nem is privát, de igazából ja, oda majd a feliratkozóimat fogom bevenni. Oda bekerülhetnek ugye így az ilyen feliratkozók, vagyis az ilyen követők, akik ugye ott bekövetnek engem. Azok, akik ezt megteszik, azok mindig előbb kapnak értesítést a videóimról, és amúgy ott is van a háza, nagyon király. Azok ugye mindig előbb fognak értesítést kapni majd a videóimról, és ugye a piros zsabikat kellett volna követni, de mindegy. Na, előbb kaptok értesítést a videóimról, és aki így bekövet, annak, hogyha esetleg van YouTube csatornája, akkor felvehet velem egy közös videót arra a YouTube csatornára, minden hónapban, amikor feliratkozik. Tehát, hogyha első hónapban feliratkoztál, akkor jó, akkor felveszek mondjuk oda veled egy videót, hogyha következő hónapban is feliratkozol, akkor is. Na, és ugye lehetőséged lehet esetleg arra is, hogy a nagy csatornámon vagy a kis csatornámon benne legyen majd egy videóba. Na, nagyjából röviden így ennyi, azt hiszem, hogy nagyon most más dolog nincsen. Na de, meg is érkeztünk akkor, bő 3 percnyi beszéd után nagyjából így be tudtam fejezni. Itt van Fekete Steve-nek a bázisa, ahova bejöttünk, de üresnek tűnik. Nem is ez, hogy üresnek tűnik, hanem nincs itthon. Itt vannak Ender chestek. A ládájában eléggé sok cucc van, én ezeket, bocsi srácok, de én ezeket most így kiveszem. Van egy Fekete Steve fegyvere! Milyen jó cuccai vannak már, na várjatok! Itt vannak ilyen szettek, ezt a diaszettet mondjuk így. Hogy bírom levenni? Várj, oha, joklik, oké. Okay. Joklik, nem bírok beszélni, na. Na, meg vagyunk ezekkel, igen, itt van kard. Fekete Steve ágya, jó, a kardot elvesszük. A kemencéket is nagyjából én megnézegetem. Ezek így, még több gyémánt. Nagyon sok cucca van Rizének, Fekete Steve-nek, srácok. Nagyon gazdag srác. Hát, kicsit irigylem, na mindegy. Igen, itt is, ez itt szerintem végig gyémánt lesz, szóval ezeket minél gyorsabban. Nem, ópialma is van. Nagyon király, nagyon tele leszünk cuccokkal. Jó, kivettük a... ott jön Fekete Steve. Ajaj, várjatok. Valahogy, jó, befettem magam. Nem vesz észre, nagyon remélem. Itt is jó. Itt semmi nincsen, tényleg, ez ennyire egyértelmű. Várj, most amúgy így kicsit így, aha. Ajaj, oké, lebuktam. Hello, szia, hogy vagy? Ne ütöges. Szia, Fekete Steve. Hello, mi még nem ismerjük egymást. Szia, üdvözöllek. Ez nem az, amire gondolsz. Én nem csináltam semmi rosszat.
Én csak úgy erre jártam, aztán gondoltam, hogy benézek így a... erre a helyre, meg ilyenek. Éppen favágásból jöttem, és te ki vagy? Én Dani vagyok, üdvözlöm önt, kedves Fekete Steve úr. Én csak azért jöttem, hogy megnézzem a bázisát, és bemutassam a nézőim meg. PGT? Igen, PGT vagyok, hello. Úgy tűnik, hogy ismer minket, akkor talán szerencsénk van, és megúsztuk azt, hogy bosszút álljon. Ja, akkor ismerlek. Na, oké, ennek örülök, Fekete Steve, jó. Akkor mostantól már ismerjük egymást, és barátok lehetünk meg minden. Jó, legalább megúsztuk a balhét. Kíváncsi vagyok, hogy amúgy így mi van vele, vagy ő, hogy így hogy éli az életét, vagy bármi. Gazdag emberek, mi az? Gazdag emberke vagyok, de ahogy látom, a szettemet elvetted. Bocsi, kedves Steve, visszaadom, hogyha akarod. Nyugodtan lehet a tied, nekem erre nincsen szükségem, csak gondoltam, felpróbálom. Nem is elvettem, csak érted, így fel... Nem, mit mondjunk, hogy várjátok, ne legyünk izék. Felmelegítettem, előmelegítettem neked. Remélem a cuccaim megvannak. Fekete Steve, figyelj! Visszaadom, akármikor, tényleg. Nem direkt volt. Figyelj, figyelek, igen. Mondjad, kedves Fekete Steve. Azt hiszem, hogy bajba vagyunk, srácok. Tehát ilyenkor lehet azt mondani, hogy bajba vagyunk. Kettő opció van, vagy megvárjuk, hogy mit mond, vagy elfutunk. Lenne egy kérdésem. Jó, rendben, kérdezhetsz nyugodtan bármit. Én nagyon őszintén és szívesen válaszolok neked, csak ne azzal, hogy megöl engem, kérlek, ne azzal, hogy megölhet engem, vagy valami. Könyörgöm, mondja azt, hogy elmehetek biztonságba. Oké, ezt kiütötte, jó. Akkor várjuk a tovább is a kérdését. Srácok, addig légy szíves, lájkoljátok ezt a videót, és iratkozzatok ugye fel, de ez már alap. Megteszed, ha kérdezek. Igen, megteszem, persze. Csak írd már le, hogy mit kell tennem, Fekete Steve. A elmúlt 3 darab tábla arról szólt, hogy megteszed. Megteszem, Steve, csak írd le, hogy mit tegyek meg. És én már elő is teremtem neked, hogyha meg kell valakit ölni, akkor abba vagyok a legjobb. Én bárkit leegyvjegyezek. Ott az aranyszobor, látod? Boom, hát... Azt hittem, hogy ezen átmegy a nyíl. Ezt nem én voltam, látod? Hallod, ott repült valami izé, skeleton. Egy hete nem, mi az? Egy hete nem a kutyám, nem tudom merre van. Ezt nem értem. Egy hete nem a kutyám, nem tudom merre van. Nem voltam itthon sajnos akkor. Ezt hogy érted, Fekete Steve? Egy hete nem a kutyám, nem tudom merre el. Egy elveszett. Ja, hogy egy hete elveszett a kutyád. Aha, és nekem kéne megtalálni, gondolom. Jó, rendben van, én szívesen megtalálom, csak valami nyom esetleg, hogy merre mehetett. Érted, valami izé, mert most így full random, azért kutya eléggé messze elmehet, hogyha szabadon hagyják. Igen, adok hozzá eszközt. Jó, rendben. Aha, tehát ez fogja nekem megmondani, hogy... Oké, jó, rendben van, és ez mondja meg nekem, hogy merre van. Jó, mindegy, tudod mit, Fekete Steve, elég volt a segítségekből. Itt az ideje, hogy nyomokat keressünk, srácok. Dani a nyomozó akcióban van, na nézzük. Szaglásszuk ki, hogy merre lehet. Jó, ez vicces volt, nem, ilyet nem csinálunk. Én nem vagyok kutya. Megütött engem, hello. Mondjad, amúgy itt egy koponya, meg ott is ott egy koponya. Mondjad, Fekete Steve, mondjad, mi a problémád? De én már nagyba kezdek bele itt a nyomozásokba, szóval hátráltatod a munkámat. Az a neve, hogy lovag. Jó, rendben, oké, megpróbálom megkeresni. Na, a fekete koponyák? A koponyák arra vagy erre? Szerintem erre vezetnek, szóval én erre kezdem el követni. Te most követsz engem? Jó, rendben, kövess nyugodtan. Én nekem ezzel nincsen problémám, na várjatok. Jó, itt is itt egy koponya. Igen, ott is, és arra folytatódnak, jó. Oké. Nagyon remélem, hogy nincsen annyira messze, de hát aztán ki tudja, hogy merre kéne keresni. Itt a következő, jó. Ott a következő. Jó, ezek így eléggé sűrűn itt vannak, szóval annyira azért nem tévedhetünk el, szerintem legalábbis. Jó, és ennyi? Nincs itt, nem tudom, azt hittem, hogy itt van. Na mindegy, megyek tovább esetleg, vagy fogalmam sincs, hogy merre lehet. Lehet, hogy izé. Szia, Fekete Steve! Hát az a helyzet, hogy nem tudom, itt elfogytak a koponyák, és nincs itt lent. Látod? Sajnos nincsen. Hát srácok, így hogy kéne megtalálnunk, vagy nem tudom. Akkor várj. Oké, én várok, de nem tudom. Nem tudom. Azt hittem, hogy a koponyák azok nyomok lesznek. Keressük tovább, jó, rendben, hát keressük tovább, merre menjünk?
Mert az is lehet, hogy nem is erre kellett volna elindulni. Ó, Istenem. Nem már, találjuk már meg szegényt. Várja, elindulok errefele. Elindulok errefele, hát ha megtalálom. Hát ha esetleg találok valami nyomot, Steve közbe követ engem, de hát... Aj, sajnos egyáltalán nincs nyoma semminek. Nincs nyoma a kutyának, hát... Nem hiszem el, itt sehol nincsen végig, srácok. Nézzük már legalább körbe. Várjatok, építsünk fel, úgyis van nálunk sok gyémánt. Mászunk fel a fára. Jó, ide felmászunk. Ide még jobban felmászunk. Valami, esetleg... Nagyon semmit nem látok. Konkrétan semmi nincs itt, srácok. Ott. Ott van! Nem hiszem el, ő lesz az? Várjatok, lovag! És tényleg itt van. Steve! Halló, Steve, valahol, gyere már! Oké, ott vagy. Hello, itt a kutyád, látod? Megtaláltam. Easy, látod? Itt a kutyus, várjál. Itt visszaadom a cuccokat, mert te úgyis jöttél velem. Itt van, megtaláltam neked, Steve, és akkor várjál már. Itt vannak a cuccaid, jó? Nem, tényleg nem leszek izé. Vagy Tomit, felezzük meg, jó? Jó fej vagyok, Tomi. Úgyis, most így elmész? Várjál, várjál, Steve. Nézd, kapsz ennyit. És így akkor ez így alkú? Ennyit visszakaptál, ez így jó? A többit megtarthatom? Oké, jó, rendben van, de várjál! Steve, mielőtt elmész a kutyussal, hadd köszönjünk már el, akkor jöjjön a kutyád is, lovag is. Na, srácok! Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartotok ebben a videóban. Ugye, amit a videó elején elmondtam, azt mindenféleképpen csináltok meg, légy szíves. Én Dani voltam, és tényleg nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Ugye iratkozzatok fel a csatornámra, nyomjatok meg a csengőt, nyomjatok meg a like gombot, ami nagyon fontos. A fő csatornámra is, és ugye 2 perccel kezdődik a nagy csatornámon a premier. Csekkoljatok le ugye a Twitch-emet, az MC shopot, a www.myset.hu-t, mindent. És hát, jó pihenést, meg ugye hétvége van, meg minden. És hát, ja, sziasztok!